Sziasztok, sziasztok! Én Krisztáde vagyok, és ez pedig itt a Shakes and Fidget első része lenne. Nem is az első része, hanem már a második. Meg szeretném... Jobbá, rossz beléptem bele, ajjaj. Azon terveztem eme napot, hogy az ígéretem szerint betartom, hogy csinálom a videómat. Ugye a C-nek megígértem, hogy 14 óra 30-kor kereken meg fogom csinálni ezt a videót, és remélem, hogy nektek tetszeni fog ez a kis videó, amit én most összedobok nektek. Remélem a zene nem hangos, ha meg igen, akkor elnézést kérek, mert most raktam be először is zenét a videó alá, mert úgy gondoltam, azért kellene egy kis zene a videó alá, de én úgy vagyok vele, hogy legyen inkább a ti kedvetekért egy kis zene a videó alá, és én most azon gondolkozok, hogy majd megnézem a C csatát, megnézem, hogy kik vannak fönn a C-ben, és beköszönök, hogy videó van, és mindjárt szeretnék mondani is valamit. Igen, fönn is van Adam, köszönjük neki, hogy szia, videó van, köszönj be, léci. Nos, igen, látjátok, hogy nagyon levittük már HP-ját ennek a démonnak, vagy ennek a tüski szörnyetegnek, de nem biztos, hogy én nagyon sokat lebírok neki még 400 millió HP-val. De megpróbálkozok minden egyes erőmmel megölni ezt a szörnyeteget. Ha nem is sikerül, akkor meg remélhetőleg talán valamit lebírok neki vinni, esetleg ki is írja majd a chat, hogy ennyit vittem le neki. Kíváncsi vagyok, mennyi lesz a végeredmény. Jó sok, nem annyira sokat vittem le neki. No, akkor nézzük meg. Igen, itt 20 milliót sebeztem el, és 45% HP-a maradt. Szóval én levittem kereken 2%-ot avval, hogy rácsaptam most. Közben a városőr végződött, ezen akarom. Látjátok, az erődömet kb. Még itt tartok. Még nagyon nem bírok fejleszteni dolgokat, mert még kevés a fal meg minden. Azért muszáj vagyok ölni playereket, vagyis nem playereket, hanem a várokat és az erődjüket meg akarom támadni. Hát most kivételesen egy erőd, ez egy nulladik, szóval egy katonával simán elbírok válni. Látjátok, ilyen gyenge, szóval hozzám képes, és kapok is nem sok fát, de azért elég sokat. És nem mondjátok, hogy ez nem fair dolog, hogy kisebbeket ölök. Gyerekek, itt nem az a lényeg, hogy kicsodával, na, hogy mondjam már, no. Kicsodát öl, de én úgy vagyok vele, hogy amúgy na. És arra azt szeretném a videósoktól megkérdezni, illetve a sakes videósoktól, hogy ezeket hogy bírtátok megoldani, hogy 3 szárnyas potion egymás mellett legyen. Mert én nem tudom megoldani, pedig én is szeretném a szárnyas potikat egymás mellé rakni, pedig soha nem sikerül. Ja, és igen, látjátok, nagyon gyorsan haladok szintileg, mert én nagyon gyorsan próbálkozok. Úgy értem a kazamaták szerint. És muszáj vagyok minden egyes potion magamra tolni, hogy hosszabbítsam a potionok hatását. Amúgy látjátok, a potion eddig tart. 6-ó 1, és az nem is tudom mikori, azt hiszem jövő hét, nem tudom. Na, látjátok közben a kazamaták közt, hogy eljutottam ide a toronyig. Toront már elkezdtem, és ennél a fickónál nagyon elakadtam. Itt ezt nagyon nem bírom lecsapni. De megpróbálkozok vele, akármennyit is szuttykolok vele, de nagyon nem akarja a HP-et feladni. Hozzám képest én erősebb vagyok pár HP-val, azért ezt tudjátok hasonlítani, hogy én erősebb vagyok. Igen, kicsit az életem, illetve az ügyességem le van menve, de az erőm azért nekem több. És én sem bírom lecsapni, viszont a pokolba már könyörtelen Kristófhoz eljutottam, de egyszerűen nem adja meg magát. Kivételesen ugyanitt is eljutottam idáig. Ugyanúgy 0 esély van rá. És igazatok van, mondani akartok, biztos mondjátok, hogy húzzam le a WC-t, mert tele lesz a monosztartály. Gyerekek, lehúzom a videóban.
Kivétel, ezt még nem bírom beledobni, akkor jó. Hát akkor gyerekek, nézzük, hogy mit kapunk a WC-ből. Tényleg van a malnatartály. Na jó van, nem érdekel. Feladom, nem érdekel. És előre is megköszönöm kedves barátunknak, Bazsikának, ő neki, hogy előléptetett engem tiszté. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Bazsi. Nagyon köszönöm, hálás vagyok érte. Nem fogod megbánni, segíteni szeretnék a cének, hogy fejlődjön jobban. Tudom, hogy kicsikét furának tartott, hogy most én éppen tőled kértem rangot, nem is furálom, mert te vagy a király, te vagy a főnök a C-be, de azért ezt szerettem volna, hogy én meg Neoxon egymás alatt legyünk, 2 videós egymás alatt, és ez legyen a lényeg. Amúgy láttam, hogy te is eléggé jó fő vagy fejlődve, neked is a szinteddel nincsen probléma. Mi nekem írtad tegnap chatbe, hogy elég jó haladok szinttel, és nem tudom, hogy megmerjem próbálni, hogy aktiválhatom a portját, mert nagyon nem akarok még semmit csinálni. És gyerekek, várom a leveleket, hogy mit szeretnétek, hogy milyen videókat szeretnétek még tőlem, illetve szeretnétek-e valamit kérdezni a videóban esetleg, vagy valami, mert ilyen is lesz, hogy levélbemondó, hogy írjatok nekem leveleket, hogy például székedves Kriszádé, mondjuk például feliratkoztam rá, meg stb. És akkor én meg visszaválaszolok neked persze videóban, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy feliratkoztál rám, nem fogod megbánni, mert én nem fogom feladni a Shakes and Fidgetet, én addig fogok vele játszani, ameddig kedvem tartja. Amúgy itt van Neoxonnak a kedves meghívója. Ja, közben nem ment el a zene, jó, már kezdtem félni. Ja, ne, copyright! Ez kopis volt. Ez is, bocs srácok! Stop! Kösz. Sorry gyerekek, ez egy kopis zene volt, elnézést, remélem ez a YouTube nem tírt, de véletlenül becsúszott, mert nem tudok rá figyelni. Elnézést kérek, tényleg. Hagyjál már békőbe a zenét, de... Ez jó lesz. Jó, mi megy a videó. Rendben gyerekek, akkor próbálkozunk meg valami mással. Bocsi, tényleg a becsúszott ez a kis kopis szám, nem direkt csináltam, nem figyeltem oda, és akkor ez történt. Látjátok, ez nagyon nem akar próbálkozni, de nem is érdekel. Remélem a YouTube-ot arra kérnem, hogy ezt ne tiltsa le, legyen. Ez talán jobb. Nem, szarabb, bocs. De azért megtartom, mert nekem fog kelleni. Szóval ezt már le kéne cserélni, mert ez már elavult nekem. Mindjárt vég a videónak, ajjaj. Nos gyerekek, akkor annyi lenne még a lényeg, hogy írjatok nekem videó és a levélben, hogy mit szeretnétek videóba üzenni, és akkor én azt megpróbálom beteljesíteni nektek, meg is fogom tenni. Mert a nézőimnek bármit megteszek, azért nem ugrok le a háztetőről, meg nem esek bele a kútba, de azért megteszek mindent, amit én megtehetek. Amúgy igen, ezzel szoktam néha játszani, 10 gombát fölteszek, és akkor megnézem, hogy melyik alatt van. Néha a szemem téved, de... Akkor most középít volt, akkor ide rakta. Igen, ez a probléma, egy kicsit csóró, de ezt is szoktam csinálni, 10 milliót ráteszek, és akkor trókodok vele az emberre, és kapom vissza 10 milliót, talán elhibázza. Akkor gondolkozunk, berakta ide. Látjátok, a csóró ellentétesen gondolkozik, ahogy én. Na, akkor köszönöm szépen, hogy nem tartottatok, én Kriszádé voltam, és tetszett a videót, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, meg persze Neoxonéra is, mert tök ugyanaz, mert ugyanott videózunk. Tényleg, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, írjatok nekem leveleket, amiket szeretnétek, fölmondom nektek videóban a válaszokat, amiket írtok nekem, kérdéseket.
ennyi lett volna a videó, köszönöm szépen, hogy néztétek, sziasztok srácok!